A kis hableány után tovább úszunk, jelképesen, de hát inkább lassan szánkózunk Tiszavasváriba, ahol egy hatalmas adventi forgataggal és nagyon sok színes programmal várják az érdeklődőket. Bohács József a vendégünk, jó estét, szia! Motorosok is lesznek, jól tudom? Igen, lesznek motorosok is, üdvözlöm én is a Kölcsei Televízió nézőit. Nálunk az advent az valóban 4 hét, nem csak 4 hét vége, hanem igazán 4 hét. Most indul majd másodikán vasárnap, aztán a következő lesz majd 9-én, 16-án, 23-án, és természetesen a hétközben is vannak események. Minden adventünk úgy indul, az vasárnapjaink úgy indulnak, hogy 2 órakor a Vasvári Pál Múzeumban indul valamilyen gyermek kézműves foglalkozás, aztán 16 órakor átvonulunk a Városháza elé, ott meggyújtjuk az adventi gyertyán mindig a soron következő gyertyát. Itt a város valamelyik vezetője beszél, illetve a történelmi egyházak képviselői, és nagyon érdekes, hogy az utolsó alkalommal, 23-án mind a 3 felekezet képviselteti magát. Aztán, amikor meggyújtottuk a gyertyát, akkor pedig valamilyen gyermekprogramra, akár koncertre, akár bábszínházra, akár színházra lehet bemenni a Találkozások házába. Az is külön érdekes program egyébként, hogy minden adventi vasárnap 2 órától este 6 óráig adventi vásár is van Találkozások háza előtt, ez eddig még nem volt. És van még egy külön, már hagyománynak tekinthető adventi vásárunk a múzeumhoz kapcsolódóan, ez 13-án, illetve 14-én van. A 13-ai vásárhoz kapcsolódik a Cantemus fellépése a református templomban, aminek szintén ingyenes a belépése, és 14-én pedig még rénszarvasunk is van, mert rénszarvas lehet majd simogatni. Komolyan, igazi? Igen, Rudolf érkezik? Honnan jön hozzátok a rénszarvas? Ez a medve rezervátumból, medve otthonból érkezik majd, tehát Pest mellől. Egyébként sokan tartottak ettől, de ezek az állatok hozzá vannak ehhez szokva, hogy őket pátyolgatják, hiszen házi állatok, és reméljük, hogy nagyon sokan eljönnek. Igen. És még az is érdekesség, hogyha valaki mondjuk lefotózza magát a rénszarvas előtt, akkor azok között pedig kisorsolunk múzeumi családi belépőt. Nagyon érdekes, azért figyeltem, és úgy gondolom, hogy szándékos ez, hogy minden tulajdonképpen a programok során ugye van egy ilyen szabad mozgás, és bekapcsoljátok a művődési házat is, a múzeumot is, tehát gondolom arra is számítotok, hogy ilyenkor olyanok is megnéznek akár kiállításokat, akik mondjuk az év többi napján ezt nem teszik. Hát ezt próbáljuk megoldani. Például a 8-án, 9-én, tehát 8-án egy nagyon speciális Mikulás napot fogunk tartani, egy városi Mikulás nap lesz, és itt azt lehet mondani, hogy tényleg megpróbálunk minél több réteget elérni. Egyrészt nálunk már Tiszavasváriban nagy hagyománya van a Mikulás motorozásnak. Ők jótékonykodóan körbe motorozzák Tiszavasvári, Tiszalököt, és a rászoruló gyerekeknek visznek ajándékot. Tehát egy nagyon nemes kezdeményezés. Ez mindegy, hogy milyenek az időjárási körülmények? Mert ugye azért hát hóban, az hóban nagyon viharedzetnek kellene. Minden évben megcsinálták, és idén is megcsinálják. Minden aztán ismerés. Van egy új kezdeményezés, ez a Mókás Mikulás kocogás. Itt a belvárosban kell 700 métert oda-vissza, tehát 1500-1400 métert futni. Ez is egy újdonság. Mikulás jelmezben vagy? Ajánljuk a Mikulás jelmez, de mindenki részt vehet. Tehát nem kötjük ahhoz, de szeretnénk, hogy tényleg mindenki ott legyen ez a sapka. Legalább egy Mikulás sapka legyen. És gondolom, hogy ez az 1400 méter, ez még a pocakos Mikulások számára szerintem is bárki meg tudja csinálni. Távolság. Aztán van egy Mikulás tánc, itt a street dance-el fogunk táncolni. Aztán van egy interaktív színdarab, ezt Pancsi Bohóc fogja véghez vinni. Aztán délben pedig 2 órán keresztül a Csihuhu séta mozdony fog körbejárni a városba, a belvárosba, és utána a gyermekeknek van kézműves foglalkozás, és úgy záródik, hogy a Nagycsaládosok Tiszavasvári Egyesületének a Mikulás rendezvénye is ott lesz házba. Tehát remélem, hogy nagyon sokan fognak eljönni.
És még van mellette egy párhuzamos rendezvény, mégpedig ez pedig a modellvasút kiállítás, amit 8-án és 9-én, tehát szombat-vasárnap lehet majd megtekinteni. Ja, hát akkor elképzelhető, hogy Nyíregyházáról is érkeznek majd sokan, hiszen tényleg olyan színvonalas rendezvény sorozatot állítottatok össze, ami megér pár kilométer autózást, vagy akár motorozást, hogyha valaki mondjuk éppen motoron szeretne átmenni Tiszavasváriba, meglátjuk majd, hogy az idő mit enged. Várjuk sok szeretettel a vendégeinket. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.